Látod? Videózok. Ilyenkor azt muszáj csinálnia? Most tisztára nyalja. Ja. És az igazi kisbabákat, mint például öcsi, amikor kiszületik, akkor mi történik? Hát anyád is tisztára nyalja. Barna a kis kecske. Aha. A szőr is olyan lesz, hogyha megnő. Persze, ez ilyen lesz. Majd átküldöm neked ezt. Hogy neked mi? Aha. Vigyázz, mert ilyen hang nem való a videóba. Mert ezt a hangot is felveszi. Tudom, fiam. Hogy trüsszög? Jaj, de szép kis kicske. Másodjára szült még egyet. Hát még lehet, hogy lesz még egy. És hol van a másik? Hát, még benne van. De lehet, hogy nem lesz. De amit már kiszült. És fehér a szőre. Az nem ez a kecske volt, az egy másik. Jó, de az hol van? Az apa eladta. Bementünk, megnézzük a videót. Meg, fiam. Ne olyan közelről, mert úgy nem lesz jó. Kicsit távolabbról vegyed. Benne egyen minden. Na most jön a másik. Most jön a másik! Azt is lefidez. Most jön, látom. Jó, de ez lehet, hogy a mélylepény. Ha mélylepény, Akkor de nem, ez kiskecske lesz. Apa már látja. Ott a másik kiskecske, vegyed? jó, veszem. Kihúzod? Mindjárt kihúzom. Anyámnak majd megmutatom. Jó. Na, nézzük a másik milyen színű. Akkor kell húzni, amikor nyomja. Ott a füle a másiknak. Aha, látom. És apa tudta előre, hogy nem egy van benne. Ez lesz az utolsó szerinted? Nem biztos. Ott a másik kis kecske. Ott Itt jön. a füle, látod? Látom, és le is videózom. Majd ha nyomja, akkor kell húzni. Videóz. Él. Persze, hogy él. Hát majd kiderül. Tartsd hagy. Úgy csináltam eddig is. Most meg átfordítod. Hát ez mindegy. Akkor itt van, videózza. Ez mi volt? A gyomra. Megkeresi a cicit. Itt a cici.
Most a másikat miért nem nyomod már kifele? Már kijebb jött egy picit. Majd most. Vegyed. Nézd, itt van, oda nézz. Ott a másik. Jó van, nyomjál még egyet. Nézd itt a magzatvízbe a kaki. Kiszakítom a burkot. Látod, már lélegzik is. Miért nem tudott eddig lélegezni? Hát nem, hát vízbe van. Ja, és akkor hogy élt? Hát úgy, hogy az oxigént a magzat zsinóron keresztül kapta. Itt be kell nyúlni a szájába. Nem látom, kecske. Hát a kecskét azt hagyjam. Ja. Kicsit elrébb az egyet.